A mai társadalom arra összpontosít, hogy legyen egy irreálisan pozitív elvárásod. Légy boldogabb, légy egészségesebb, légy sikeresebb, légy jobb, mint a többiek. Légy okosabb, gyorsabb, gazdagabb, szexibb, népszerűbb, hatékonyabb, és persze szerethetőbb. Magyarul légy tökéletes, és csodálatos még azelőtt, hogy reggel kilépnél az ajtón. Aztán szállj be a helikopteredbe, és repülj el az imádott munkahelyedre, ahol imádd azt, amit teszel, mert azzal hozzájárulsz a világ jobbá tételéhez. De álljunk meg egy szóra. Gondold végig, amit hallasz. Ezen állítások mind arra összpontosítanak, hogy mi hiányzik az életedből. Egyik sem koncentrál arra, hogy mi jó. Állandóan reflektorfénybe kerül, hogy valami nem jó. Valamit elrontottál. Azt mondják, állj a tükör elé és mondd magadnak, hogy szép vagy. Miért? Mert azt érezteti veled a világ, hogy nem vagy az. Te pedig nagyobb befolyást adsz a környezeted véleményének, mint önmagadnak. Az irónia az egészben, hogy azzal, hogy próbálunk mindig a pozitívra koncentrálni, tudat alatt folyamatosan arra emlékeztetjük magunkat, hogy mi hiányzik, mi nincs jelen az életünkben, miben nem vagyunk elég jók. Egy igazán boldog ember nem érzi azt, hogy a világ elé kell állnia és ismételgetnie kell, hogy ő boldog. Ő szimplán boldog. Egy magabiztos embernek nem kell bizonygatnia, hogy magabiztos. Egy gazdag embernek nem kell bizonygatnia, hogy gazdag, vagy az, vagy nem az. Amikor álmodozol valamiről, akkor tudat alatt folyamatosan felerősíted azt az érzést, hogy mid nincsen. Mindenki azt akarja elhitetni veled, hogy a tökéletes élet kulcsa egy jó autó, jó munka, szép barátnő, medence a kertben. A világ és a média folyamatosan azt súlykolja belénk, hogy a tökéletes élet kulcsa a több, jobb, szebb. Persze ez élteti a kapitalista világot. És ezzel nincs is baj. De minél inkább belekerülsz ebbe a körforgásba, annál inkább kihat elmédre, gondolkodásodra és a környezetedre is. A jó marketing célja, hogy foglalkozz azzal, ami nincs jelen az életedben. Itt az idő, hogy bevedd a leszarom tablettát. A jó élet kulcsa abban rejlik, hogy kevesebbet foglalkozunk azzal, ami nincs, és többet azzal, ami van. Foglalkozz azzal, ami valódi, fontos és jelen van az életedben. Adj hálát minden nap annak, amit van. Értékeld azt, aki vagy, és amit megteremtettél eddig. Legyen az bármilyen kicsi vagy nagy. Ez tud segíteni többet teremteni a jövőben. A fejünkben egy visszafordíthatatlan spirál indul be. Egy ördögi kör, például attól, amikor egy adott szituációban szorongsz. Azon idegesíted fel magad, hogy miért szorongsz. Szuper, most már duplán szorongsz. Attól, hogy nem tudod, miért szorongsz. Tegyük fel, hogy hirtelen haragú vagy, és felidegesíted magad a legbagatellebbnek tűnő dolgon. Aztán felidegesíted magad azon, hogy jelentéktelen dolgon idegesítetted fel magad. Ennek a további vetülete, hogy nem szereted azt, akivé a viselkedésed tesz. Aztán nem szereted magad sok más miatt sem. Vagy például aggódsz valami miatt, és nem szűnik meg az aggódásod. Aztán aggódsz azon, hogy miért aggódsz ennyire, vagy gyakran vagy szomorú, egyedül, és amikor ezt érzed, még jobban felerősödik benned az az érzés, hogy egyedül vagy, magányosan. Üdvözöllek a pokoli spirálban. És most biztos azt mondod, hogy úristen, ugyanezt szoktam csinálni, és mekkora lúzer vagyok. Stopp! Hagyd abba! Nyugodj meg! Ha hiszed, ha nem, ez egy természetes emberi viselkedés. Része a gyönyörű emberi létünknek. Én is szoktam ezt tenni. Manapság, ha felmész az Instára vagy a Facebookra, látod, hogy 4 ismerősödnek épp gyereke született, 5-nek eljegyzése volt, az egyik volt osztálytársad meg épp a Maldív-szigeteken nyaral. A hírekben meg látod, hogy egy 16 éves fejlesztett egy appot, amiért kapott $1 millió. Eközben te otthon simogatod a macskádat, és megállapítod, hogy szar az élet. Szarabb, mint azt eddig hitted. Régen nagyszüleink, amikor épp rossz napjuk volt, megvonták a vállukat, és azt mondták, hogy ez egy ilyen nap. Holnap már biztosan jobb lesz. Ma pedig csupán
pár percig azt gondolod, hogy szar napod van, és közben ráerősít az a 100 kép a social media felületeken, ahol azt látod, hogy mindenki másnak mennyire tökéletes az élete. Ezáltal lehetetlen is, hogy ne érezd magad egy rakás szerencsétlenségnek. És ez az utolsó rész volt a legfontosabb. Szarul érzed magad, amiért szarul érzed magad. Bűntudatod van, amiért bűntudatod van. Ideges vagy, amiért ideges lettél. Ezért ennyire fontos és alapvető dolog, hogy ezt ki tudjuk zárni. És ezért fogsz tudni elindulni a fejlődés útján. Úgyhogy elfogadod azt, hogy a világ romlott. És ez így jó. Mert mindig is az volt, és mindig is az lesz. Azzal, hogy leszarod, hogy épp rossz napod van, lerövidíted a pokoli spirált. Hogyan? Hogy azt mondod, rossz napon van, de ki nem szarja le. George Orwell azt mondta, hogy ahhoz, hogy lássuk, mi van az orrunk előtt, folyamatos küzdelmek és szenvedések sorozatára van szükség. Igen, a megoldás az orrunk előtt van. Áldozatai vagyunk saját sikerességünknek. A stresszhez köthető egészségügyi gondok, szorongási zavar és depresszió soha nem látott és megállíthatatlannak tűnő növekedést produkál az elmúlt 30 évben. Annak ellenére, hogy mindenkinek síkképernyős tévéje van, és még a bevásárlás is házhoz jön, annyi újdonság és lehetőség van körülöttünk folyamatosan, hogy már eldönteni sem tudjuk, hogy mivel foglalkozzunk. És ez a lényeg, a választás. A szabad akaratból történő választás. Te döntöd el, hogy mi fontos és mi nem, min érdemes agyalni és min kevésbé. Állíts fontossági sorrendbe a körülötted lévő eseményeket. Kérdezd meg magadtól, hogy az adott helyzet mennyiben befolyásolja a személyes, hosszú távú jövődet. Nehéz elvonatkoztatni mások véleményétől, valamint a környezetedben lévő befolyásoló tényezőktől. De végső soron csak a saját értékrendet kell, hogy számítson. A te életed, a te sorsod. Koncentrálj arra, ami van, hogy végre elindulhass a fejlődés útján.